Az idei nyár egy olyan nyár, amelyben nagyon sokan nyilatkoztak mindenféle közvélemény kutatásokon, hogy a külföldi nyaralás helyett inkább egy hazai, lehetőleg vízparti üdülést terveznek. A válság nyertesei lehetnek tehát azok az olcsó és gyakorlatilag felfedezetlen magyarországi kis tavak, ahol tízezreket spórolhatnak azok, akik szeretnének ugyan nyaralni, de nincs pénzük a drága hotelekre. Most mutatunk önöknek néhány tippet, gyönyörű és alig ismert vízpartokat. Kollégáimmal egy felejthetetlen élményben volt részünk. Olyan helyeken jártunk, amelyekről talán még nem is hallottak. Igazi gyöngyszemek. Már csak arra várnak, hogy felfedezzék őket. Hát mi pont ezt tettük. Autóba ültünk és egy térképpel a kezemben, Józsival és Attival nekivágtunk az országnak. A cél tópart, lángos, sör, üdítő, mindez lehetőleg olcsón. A szajki tavak mond valamit? Soha nem voltam ott, és azt se tudom, hol van. És te ismered a szajki tavakat? Akkor menjünk oda. A szajki tavakat keressük! Egyenesen. A szajki tavak Vas megyében található, Sárvártól 15 kilométerre. 10 tóból áll, és egy hatalmas erdő veszi körbe. Megérkeztünk. A strandra a belépő felnőtteknek 500 forint, gyerekeknek 400. Most egyébként nincsenek sokan, akik itt nyaralnak, nagy része visszajáró vendég. Ők itt a Neumark és a Marx család. Beállok hozzájuk frisbizni. Bocs! Azt mesélik, 12 éve minden nyáron itt töltenek egy hetet. Mivel nagy a család, nekik fontos, hogy olcsó legyen a szállás. Ugyanakkor szép helyen nyaralhassanak. Hát 100 000 forint, így mindenkinek csak a szállás. Igen. Hány fő van? Azért az elég jó. Vannak. Körülbelül? 9-en vannak. 5-10-en? Hát, még vannak fent a panzióban. Hány forintból lehet itt megúszni egy hetet? Szállással, kajával, utallal, mindennel együtt, utazással. Szerintem, aki odafigyel rá, hogy hol száll meg, meg a kajálásra is odafigyel, egy heti 25-30 ezer forintban. Per fő. Szállással mindennel? Szállással mindennel. Csíve Károly, a strand üzemeltetője azt mondja, ide olyan családok utaznak, akik nem tehetik meg, hogy drága helyen pihenjenek. Akik hónapokig gyűjtenek azért, hogy egy tóparton eltölthessenek egy hetet. És persze a természet imádók is előszeretettel látogatják a szajki tavakat. Sátorhelyet béreltünk. És most már az olcsóbb? Olcsóbb természetesen. Hát egy nyaraló bérlés az olyan éjszakánként 6000 forint, vagy 7000. A sátorhely pedig mennyi éjszakánként a sátorhely? 400. Jaj! Vizes lett. Most ezek húzzuk állok. És meleg a víz? Meleg a víz. Na jól van akkor. Akkor jól érezted magad, ugye? Igen. Jól van. Szia! Szia! Mielőtt tovább megyünk és folytatjuk felfedező túránkat, nézzük meg gyorsan még egyszer az árakat. A szállást már akár fejenként 1000-2000 forintból naponta meg lehet úszni. A strandbelépő 500 forint, és meglátják, a többi helyhez képest például a lángos itt a legolcsóbb. Szóval itt egy hétre 30 ezer forintból már ki lehet hozni a nyaralást. Tovább utazunk. Még mindig Nyugat-Magyarországon vagyunk, de már az Őrségben. A közelben van a Döröskei-tó. Döröskei-tó. Körülbelül 2 kilométerre balra le kell menni, és az pont oda vezet. Vagy pedig a Vadásató. Akkor nyomás a Vadásatóhoz. Itt nincs strandbelépő, ingyen van. Ezt a tavat is egy erdő veszi körül, és csak úgy, mint a szajki tavaknál, itt sincs tumultus, de talán nem is baj. Aztán találok egy kis forrást, és iszom belőle pár kortyot. Hogy a helyiek ide járnak vizért, flakont hoznak, és aztán megtöltik. Majd elindulok, hogy az árak után érdeklődjek. Nekem két megvalósíthatatlannak tűnő álom volt, az egyik a házvadásán, másik meg egy egyiptomi út. Na. Hát jelentem, 64 éves vagyok, Egyiptomból 3 éve megjöttünk a két lányunokámmal, és fölépült a Vadásai ház, de egy fillérem sincs. Marika néni a Vadásatóz szerelmese. Tavasszal leköltözik, és ősszel hazamegy Szombathelyre.
Azt mondja, itt a csendbe, a nyugalomba és a természetbe szeretett bele, és mindez megfizethető áron. 6000 forint volt pár évvel ezelőtt, mert valaki megkért, hogy érdeklődjek, tehát hogy egy házat létszámtól függetlenül durván 6000 forintért. Tehát egy ház naponta 6000 forint. Az étel és az ital árak pedig hasonlóak, mint a Szalkitavaknál. Egyedül a lángos az, ami drágább. Ez egy nyugodt hely. Igazából a vize, valaki azt mondja, legtisztább itt a környéken, Vas megyében. Mi 90 környékén vettük a házat, azóta minden nyáron szoktunk jönni. Akkor még édesapámékkal, most már itt gyerekekkel. Szeretjük. Éppen kis naphalakra vadásznak. Itt a part szélén ugyanis rengeteg van. Hálóval kifogják, majd természetesen visszadobják őket. Csak dobjam rá. Aha. Úgy! Szerintem megvesztítem? Megvan szerintem. Jaj, fogtam egy halat! No, mielőtt tovább megyünk, itt is összegezzünk egyet. A szállás tehát fejenként átlagosan 1000-1500 forint naponta. Strandbelépő pedig csak hétvégenként van. Egy hetet fejenként, tehát 25000 forintból itt is ki lehet hozni. Oké, ezt most miért kell felvennem? Ezért kiesetek bele se, és hideg a víz. De nem esek bele. Nem esel bele. Igen. Hideg a víz, akkor ez a neoprén ruha, ez megvéd a hideg víztől. Gersekaráton vagyunk, nem messze, pár kilométer a vadásatótól. Mielőtt elindulunk keletre, hogy újabb tavakat fedezzünk fel, gondoltuk, útba ejtjük ezt a helyet is. Ide azok jönnek, akik bulizni, szórakozni vágynak. Most éppen egy jetskire készülök felülni. Életemben először is, kicsit, hogy is mondjam, bizonytalan vagyok. Belecsapodok a vízbe, azt állj! Azzal a nagy sebességem a tavat. De ha gyorsan megy, az nagy sebesség. Nem csapodhatok a vízbe. Józsi operatőr kollégám szurkolt azért, hogy a vízben landoljak, de ahogy ez ilyenkor lenni szokott, ő előbb vizes lett. Lassan! Várj, hol van, paszkodj! Jó volt! Meg! Várjál! Elváltott jó! Irány keletre. A Kiskunság egyik kedvelt kiránduló helye a Szelídi tó. A szalontai család Budapestről érkezett, és most először nyaralnak itt. Szerintem olcsóbb, én szerintem, mint a Balaton. Azt mondják, ők panzióban laknak. A szállásért naponta 4 főre 10000 forintot fizetnek, ami fejenként 2500 forintra jön ki. De kiszámolták már azt is, hogy mindennel együtt, szóval étel, ital, szórakozás, cakli-pakli, mennyibe fog kerülni a nyaralásuk. A szállás szerintem olyan 150000 forint. Egy körülbelül, igen. Négy fős család. Hát 152. Mert mondjuk napi 10-est megesznek, 12000 forintot megesznek, az mondjuk a 7 nap az mondjuk egy 100-as, a másik, hát a 200-150-200 közt van. Azt mondják, azért is jöttek még ide, mert hallották, hogy ez a tó különleges. A vize ugyanis jót tesz a bőrnek, gyógyító hatása van. Nincs a gyerekeknek az a fajta csábítás, hogy minden méteren ezt és ezt szeretnénk venni. Ez nekünk jó. Edith családjával minden évben csak nem 10 hetet itt tölt. Nekik szerencséjük van, mert a szállás ingyen van. Azt mondja, itt minden van, ami kell. Csúszda a gyereknek, nyugalom a felnőtteknek. Nekik ez a tökéletes nyaralás. Itt azért jó lenni, mert nem tudod, hogy milyen nap van. Nem tudod, hogy hány óra van. De a telefon azért itt holnap is csörög. Testre, de a telefon itt is csörög. És akkor megérkeztünk az utolsó helyszínünkre. Solt-Vadkert egyik büszkesége a vadkerti, azaz büdös tó. A környékbeliek inkább az utóbbi nevén ismerik. Főleg olyan családok járnak ide, akiknek kicsi még a gyerekük. A homokos part mentén ugyanis sekély a víz. Az ország minden területéről, mint ahogy az említettem, tehát jönnek Győrtől, Pécstől, Budapesttől, Debrecenig, mindenhonnan, mert szeretik ezt a lapos, lankás területet. Úgy gondolom, hogy itt a Duna-Tisza közén az az egyik legszebb ilyen kis üdülőhely, ahol jól érezheti magát a vendég. Mennyibe kerül vízi bicikli? Hát 1200 forint egy órára. No hát akkor összegezzünk egyet. A Szajki, a Vadása, a Szelídi és a Vadkerti tónál szinte majdnem, hogy megegyeznek az árak. A strandbelépők csak nem 500 forintba kerülnek. A szállás ára 2000 forint körül mozognak fejenként egy napra.
A lángos a szajkító kivételével 400 forintba kerül. A sörára is hasonló, és a vízi bicikli is 1200-1500 forintba kerül egy órára. És amiben még egyeznek, most az az, hogy gyönyörű természetben helyezkednek el, és a fürdésen kívül nagyokat lehet kirándulni is. No hát felfedező túránknak itt a vége, de azt gondolom sikerrel jártunk, mert kiderült, hogy rengeteg nagyon szép hely van Magyarországon, és az árak is hasonlóak, mert körülbelül egy főre 40 ezer forintban már ki lehet hozni a nyaralást, úgyhogy fedezzék fel önök is, és érezzék jól magukat. A TV2 naplójában Tóth Andrea riportját látták.